Tiszavasvári Város Önkormányzata nevében tisztelettel köszöntöm adventi készülődés rendezvénysorozatunk minden kedves vendégét. Köszöntöm sorainkban Sipos Ibolya alpolgármesterasszony, Munkácsi Mihály alpolgármester urat és Badics Ildikó jegyzőasszony. Egy gyertya lángja még nem tűz, de benne van a melegség ígérete. Két gyertya még nem világosság, de magában hordozza a fény legyőzhetetlenségének üzenetét. Három gyertya még nem a megérkezés, de bizonyítéka annak, hogy a várakozással megszentelt remény születőben van. A négy adventi gyertya lángja még nem a várva várt pillanat beteljesülése, de az idő végét jelzi, a karácsony eljövetelét, a megváltó születését. E gondolatok jegyében felkérem Munkácsi Mihály alpolgármester, ossza meg velünk ünnepi gondolatait az adventi készülődés második vasárnapján. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink, kedves szülők, kedves gyerekek! Örülök, hogy ismét itt üdvözölhetem Önöket. Szívet, lelket melengető érzés, hogy egy maroknyi közösség félretéve a hétköznapok gondját, baját eljött ma ide, hogy együtt ünnepelje ezt a csöndes, elmélyülő várakozást, amelyet az igazi advent jelent. Várakozni sokféleképpen lehet. Idegesen várunk sorunkra a postán, unottan ücsörgünk egy vasútállomáson, félelemmel telve toporgunk egy orvosi rendelőben, vagy békés lélekkel, megbocsájtásra készen várjuk a naptári esztendő utolsó heteit. A karácsonyt és az új évet megelőző időszak arra ad nekünk lehetőséget, hogy felkészítsük lelkünket egy újabb esztendőre, ahol ezernyi megpróbáltatás vár majd ránk, és amelyek ellen bölcsességgel és szeretettel vértezhetjük fel magunkat leginkább. Az adventi készülődés valójában nem más, mint lelkünk megtisztítása és kapcsolataink rendezése. Itt az ideje annak, hogy a félreértéseket tisztázzuk, a megbántásokat megbocsássuk másoknak és önmagunknak egyaránt. Itt az ideje annak is, hogy az egymással versengő, ellenségeskedő érdekeket elengedjük, és lelki terheinktől megszabadulva újra kezet fogjunk egymással, belátva azt, hogy együtt erősebbek lehetünk. Mivel a szeretet agylelkű és bátor, nincs értelme azon gondolkodni, kinek illik, vagy kinek illene kezdeményeznie. Nem vagyunk tévedhetetlenek. Sokszor döntünk úgy életünk során, hogy később belátjuk, másként kellett volna. Fölösleges azon rágódnunk, amit nem tudunk megváltoztatni. Akkor ott, abban a pillanatban annyi telett tőlünk, vagy az ellenünk védkezőktől. Ma azonban, ha belátjuk, hogy hibáztunk, vagy hibáztak velünk szemben, képesek lehetünk megváltoztatni a rossz ízű emlékeink romboló erejét. Nekünk itt ma mindnyájunknak az a küldetése, hogy a reményt tápláljuk a körülöttünk élő embertársainkba. Higgyék el, nagyon nagy rá az igény. Sokakban nem is tudatosul a reménytelenség, csak egyszerűen rosszul érzik magukat a bőrükben, félnek, indulatosak, ellenségesen dacolnak mindennel és mindenkivel tehetetlenségükben. Pedig van kiút, de csak együtt, közösen, egymást válvetve, támogatva léphetjük át ezeket az akadályokat. A láthatatlan, saját magunk által emelt falak lebonthatóak, ha elég bátrak vagyunk megbocsájtani, szeretni és együtt dolgozni. Kívánom, hogy városunk adventi koszorúján a ma fellobbanó második láng segítsen bennünket a lelki megtisztuláshoz, a megnyugváshoz, a megbékéléshez és megbocsájtáshoz, és adjon kellő bátorságot ahhoz, hogy merjünk szeretni. Emlékeztesse minket arra a táncoló gyertyaláng, hogy az élet él és élni akar. Segítsünk hát neki! Áldott, békés, szeretetteljes ünnepeket kívánok magam és Tiszavasvári Város Önkormányzata nevében. Köszönöm szépen! Felkérem alpolgármester urat, gyújtsa meg a második adventi gyertyát.
Most pedig a musical tanod a Karácsonyi Álom című műsorából hallhatunk részleteket. Fogadják őket nagy szeretettel. Szóval nagy szeretettel és tisztelettel köszöntünk mi is mindenkit eme jeles alkalomból. Fogadják szeretettel a Vasvári Musical tanod a családi kórusának kis előadását. Thank you.
És most a híres rajzfilmből következzék Rudolf a rénszarvas. Talán tudod, ki táncos és peckes és fürge, üstökös, kupidó, villám és büszke, s mind között Rudolf a legifjabb rénszarvas volt. Rudolf a kedvenc prémes, a piros orrú rénszarvas. Rudolf a fényességes, a többi nyaj csak szép szarvas. Nevettek rajta százszor, a rémek-rémek csúfolták. Mondták, hogy játszon máshol, a fényes orrát gúnyolták. Sűrűkön szállt hullahó, hát így szólt a télapó. Orrod, mint az iszó nap, légy te lámpa szánkónak. Csodált a mányosztások, Rudolfi az első hely. Piros kis orra, mint fákja, a télapó nem téved el. Sűrűkön szállt hullahó, hát így szólt a télapó. Orrod, mint az iszó nap, légy te lámpa szánkónak. Csodált a mányosztások, Rudolfi az első hely. Piros kis arra, mint fákja, a télapó nem téved el. Most pedig egy nagyon híres, gyönyörű duett következzék. Megvéd, ha bárki bánt, s ha félsz, ő átölel. Hozzád szól a tól, ha senki más nem hall. Két kezem, nézd rám Istenem, tudj meg szívem fényedre. Minden nap újra nél, még benned élek én, tűnj tiszta fény, úgy követnélek én. S ha álmunk véget ér, egy csillag elkísér, s az égből új nap kér. Az égből új nap kér, hozzád szól a dal. Hozzád szól a dal, ha senki más nem hall. Most két kezem, nézd rám Istenem, töltsd meg szívem fényeddel. S ha egy nap végül elsötétül minden, te vagy kivár és elrepítesz innen. Mellett
senki más nem hall. Fogd most két kezed, nézd rám Istenem, töltsd meg szívem fényeddel. Fogd most két kezed, de la vida es
titkát nem árulja el. Az új csodára élni már igen. Hosszú téli éjszakán harangszóval érkezik, anyja szárnyon csendben száll tovább. Három napig jók vagyunk, sőt, emberségesek. Istenem, hadd legyen egész évben ilyen a világ. Ha elmúlik karácsony, a szeretet lánya halványabban ég. De ha vigyázunk rá, nem alszik ki még. Ha elmúlik karácsony, egy csillagszórót őriz meg nekünk, és a szikrákat énekelj velünk. Hosszú téli éjszakán harangszóval érkezik, anyja szárnyon csendben száll tovább. Három napig jók vagyunk, sőt, emberségesek. Istenem, hadd legyen egész évben ilyen a világ. Ha elmúlik karácsony, a szeretet lánya halványabban ég. De ha vigyázunk rá, nem alszik ki még. Egy csillagszórót őriz meg nekünk, és a szikrák alatt énekel, a szikrák alatt énekel, a szikrák alatt.